Szent László, a sziklahitű király. Amennyiben egy boszorkány vajas kenyérrel kínált egy kutyát vagy macskát, de az elutasította, menten bizonyosságot nyert a bűnösség. Aki evési próba esetén a meghatározott súlyú szentelt sajtot vagy morzsát gond nélkül lenyelte, ártatlannak bizonyult. Tűzpróbakor a gyanúsítottnak tüzes vassal okoztak sérülést, és ha 3 napon belül gyógyulásnak indult a sebe, akkor vétlennek nyilvánították. Vízpróba alkalmával az illetőnek összekötözték kezét, lábát és vízbe vetették. Ha elmerült, ártatlan volt, viszont ha felszínen maradt, akkor vétkesnek találták, mondván megszállta az ördög. A felsorolt istenítéletek szerte Európában elterjedtek voltak ebben az időben, ezek közül többről tudjuk, hogy hazánkban is alkalmazták, de éppen László, majd Kálmán alatt már szigorítottak használatukon. Közel sem volt annyi rejtély, hogy minden esetben istenítélethez kelljen folyamodni, bűnügyből viszont volt éppen elég. Sőt, az elmúlt trónviszályokkal terhelt időszak igencsak megingatta a rendet, kemény fellépésre volt szükség. A betörések, belháborúk vagy éppen a jobbágyi kötöttség alóli menekülés miatt sokan bújdostak el és éltek tolvajlásból. A kóborlóknak nem is volt annyira nehéz elrejtőzniük, hiszen ekkor még rengeteg volt a lakatlan erdőség, mocsár. Amíg ma mintegy 30 millióan lakják a Kárpát-medencét, addig a becslések szerint a 11. században 1 millió fő körül mozgott a Magyar Királyság népessége. A tolvajokra különösen kíméletlenül sújtott le a király. Leghíresebb törvénycikke szerint, aki egy tyúknál vagy 10 dénár értéknél többet lopott, azt felakasztották. 10 esztendőnél idősebb fiát pedig szolgaságra ítélték apja bűne miatt. Ha az eltulajdonítás értéke nem érte el egy barom fiárát, akkor csak megcsonkították a tolvajt. Ide kapcsolódik az egyházi menedékjog. A szent helyek kiváltsága volt, hogy az oda menekülőt vagy megoltalmazták a büntetéstől, vagy enyhítettek a rákirót retorzión. László viszont korlátozta a menedékjogot, mivel kárára volt az országnak. Így született a szabadokra vonatkozóan szigorúbb büntetés, akiket lopás esetén akkor is felakasztottak, ha templomba menekültek. Feltehetően azért döntött így, mert az elszegényedő szabadok követték el a legtöbb efféle bűncselekményt. Érdekesség, hogy ebben az időben Nyugat-Európában sokkal élesebb választóvonal húzódott földesurak és jobbágyok között, mint Magyarföldön szabadok és szolgák között. Nálunk voltak szabadok, akik adóztak, ugyanakkor voltak olyan szolgák, akik annyira nincstelenek voltak, hogy adómentességet élveztek. A nemességet valószínűleg László hívta életre hazánkban. A nemesi cím ekkor még elsősorban származástól függött, kiváltságokkal járt, vagyon nem feltétlenül társult hozzá. De térjünk vissza a tolvajlásra. Elharapódzását mi sem bizonyítja jobban, mint hogy jobban járt az a bíró, aki elítélt egy ártatlant, mint aki elnéző volt a bűnössel szemben. Előbbit csak pénzbírsággal sújtották, utóbbi viszont minden javát elvesztette, és szolgasorba került. A kíméletlen szigor meghozta eredményét, amit az is bizonyít, hogy a következő uralkodó, Kálmán már enyhítette László törvényeit. Az egyház védelmében és a kereszténység helyreállítása érdekében szintén intézkedett László. Akik pogány szokás szerint áldozatot mutattak be, azoknak egy ökörrel kellett fizetniük. Aki igazolatlanul hiányzott a vasárnapi szentmiséről, azt veréssel fenyítették. Az elpusztult vagy felégetett templomokat újjáépítette, új plébániákat alapított, Somogyváron például egy bencés apátságot Szent Egyed tiszteletére. Emellett új püspökségeket hozott létre, és egyes püspökségek központját áthelyezte. Az erdélyi püspökség székhelyének Gyulafehérvárat jelölte meg,
A bihari püspökség központját Váradra tette át. Déli térítő tevékenysége miatt a kalocsait Bácsra helyezte át, a zágrábi püspökség megalapítása pedig könnyen lehet, hogy hódító politikájához kapcsolódott. Ugyancsak László király érte el, hogy szentté javassák a Zoborhegyi remetéket, Csanád vértanú püspökét, Gellértet, első királyunkat Istvánt és annak fiát Imre herceget. Ezáltal az első magyar szentekkel gazdagította a világegyházat, példaképeket állított népe elé, és egyértelműen kifejezte, hogy a Szent Istváni életmű örökösének tekinti magát.